Köszöntöm minden kedves nézőmet itt a Piacportja a 4. részében. A mai nap folyamán a piacon vásárolt termékek közül 2 darab lámpát fogunk megpróbálni, amiket vettem. Az első lámpa, amit ki szeretnék próbálni, és beszeretném nektek mutatni, az egy ledes, asztalra csiptethető lámpa, állítható fényerővel. A dobozában érkezik, ahogy így megtaláltam. Kereken van hozzá egy egylapos használati utasítás, nem túl bonyolult. A méretei le vannak rá írva, fekete színű lámpa, 55 cm hosszú, a súlya 450 g, 38 LED világít benne, és 5 volt 2 A kell a megvilágításhoz. 7-10 W között van a világítási fényereje, és 160 cm kábelt kapunk hozzá. Mondjuk is ki. A kábelja sajnos nincs összekötve, gyárilag. Aztán lehet, hogy már valaki a piacon nézte és kipróbálta. Vannak rajta kapcsolók, amivel be tudjuk kapcsolni, fényerőt és a színhőmérsékletet tudjuk változtatni. Ezt most nem egyenlőre nem beszélne róla. A lámpa így néz ki. Matt az eleje. A csiptetőjén ilyen szép fényes szalag van, ez nem tudom minek amúgy. Rá van írva, hogy 8/10 W, ahhoz képest a leírásban már teljesen más szerepelt, amit adtak hozzá. A típusa HL/TJ 8010A/9. A csiptetése elég stabilan áll. Beállítom. Most egy powerbankról fogom megtáplálni, ami 10.000 mAh-es, de 2 amperes kimenet van rajta. 2,1 amperes. Bekapcsoló gombja az világít. Bekapcsolom, és már látszik is a fényerő. Jelenleg, ha jól látom, hidegfehér, nem melegfehéren van. Most melegfehér, közepes és hidegfehér. Fényerején lehet módosítani. Nem tudom, hogy a kamerában mutatom, mennyire fog látszódni, egy picit arra fordítom. Szóval ez a lámpa így összerakva, olvasólámpának ideális, változtatható a fényereje, változtatható a színhőmérséklet. Aki egy praktikus, hordozható lámpát szerezne, nem csak azt ahhoz, ha kempingezéshez is el akarjuk vinni, ideális, mert USB kábelről működik. Például kempingezéshez. Tartója stabil, a lámpának a feje állítható, fényerő állítható. Szerintem remek vétel volt, és ez összességében 4500 forint volt a dobozon, de 3000 forintért meg tudtam vásárolni. Én a győri bolhapiacra szoktam minden vasárnap kimenni, itt szoktam portyázni. Következő termék, amit tesztelni fogok, az egy asztali díszvilágítás. 3000 forintért vásároltam, ez egy design lámpa. Dobozában így van összecsomagolva. Ami tartalmaz, az egy talp, hozzá egy műanyag betét, ami az állványt szolgálja, és rá egy madárka. Van rá egy kulcstartó karika is, amivel föl lehetne rögzíteni, hogyha csak a madárkát szeretnénk fölrakni, de így nem annyira szép, de ez a karika levehető róla, de én le is veszem, mert nekem nem lesz rá szükségem. Szerintem rögtön jobban néz ki. A madárka anyaga műanyagból van, az elején található egy bekapcsoló gomb, a végénél található egy USB-C töltőcsatlakozó, amivel föl lehet tölteni, és ha jól látom,
kézrátéttel változtatható a lámpának a fényereje. Az aljába is beépített akkumulátor található, amihez, ha jól látom, a csomagban mellékeltek egy távirányítót, amivel változtatható az alsó részének a színe. Vagy villogó stílusban, vagy lassabb villogásban, vagy be tudjuk állítani, hogy milyen színnel szeretnénk a talapzatot nézni. És kézrátét! Szuper! És kézrátét! És még szuperebb! Ha hosszan nyomjuk, kikapcsol. Na, így. Hideg fehér, meleg fehér. Aha, zsír. Ó, gyerekek. Hideg fehér, meleg fehér. Kapcsolj be. Kapcsolj be. Úgy, menjünk át fehérre. Szuper. Nézzük a fényerejét. Aha, lejjebb is tudjuk venni a fényerőt. Föl tudjuk venni a fényerőt. Szuper. Az aljában a ledek találhatók. A világításról az Osram gondoskodik. Aha. Egy darab led az aljába. Ugyanúgy USB-C töltő csatlakozó. Hova lett a C-s kábelem? Hát ez valószínűleg kimaradt a dobozból. Masszív, stabil. A gumitalpakon áll. Rezgés nem veszi át. Hasonló termék az Amazonon megtalálható, az AliExpressen is. Az ára körülbelül 2,5-3-szor magasabb, mint én a piacon vettem. Elvileg ez egy új készülék. Nekem nagyon tetszik. Figyeljetek, pont befér a polcra. Ó, de zsirály! Remélem látszik. Köszönöm, hogy ezt a részt is megnéztétek. A mai részben ezt a két lámpát teszteltem, amit saját része vásároltam, mind egy asztali lámpának, mind díszvilágításnak. Nem nagy pénzen kint a bolha piacon. Köszönöm mindenkinek, aki eddig hozzászólt az előző videóimhoz, köszönöm a kéréseket és kérdéseket, amiket intéztetek felém, köszönöm az építő jellegű kritikákat, várom ugyanígy minden videómhoz. A mai részben szeretném nektek bejelenteni, hogy az előző 3 részbe szándékosan 3 nagyon nagy bakit vétettünk, ami szándékos volt. Akik megírják ezt a 3 hibát, ami a 3 részben található, azok között egy sorsolást fogunk tartani, melynek nyereménye a 2 darab okosóra közül az egyik vagy az ezüstszínű, vagy a rózsaszín, amelyiket a nyertes választani fogja. A feladat a következő. Az előző 3 részben keressétek ki, hogy mi volt az az ordinári nagy hiba, amit elrejtettünk. Mi röhögtünk rajta, nehéz volt fölvenni, hogy hibásan vegyük föl. Szóval, várom a válaszokat, 2 hét múlva sorsolunk. Köszönöm a figyelmeteket, a legközelebbig, sziasztok!